Én azt mondanám, hogy első voltál a piacon. Az én szemémben, oké, bologatsz, Igen, hogy első voltál a piacon. igen, Mennyire számít szerinted ez? nagyon. És ez az elsőségre visszacsatolva, hogy amikor én ezzel elkezdtem foglalkozni, akkor erre, hogy termékenységtudat, meg termékenységtudat módszer nem volt Google találat. Gyakorlatilag egy folytonos újraszervezés az életünk, így főleg 3 gyerek mellett. És így hirtelen beugrott egy ilyen rossz érzés, hogy de elküldtem én azt az e-mailt. És ott volt piszkozat. Mondjuk akartak behúzni olyan üzleti koncepcióba, ami nekem nagyon rossz lett volna. Sziasztok! Nagyon-nagyon sok szeretettel köszöntelek titeket a Modern Muzsák Podcast 10. epizódjában és adásában, amit, hogy is mondjam el, hogyha már ki kellene találni, hogy mióta vártam, hogy ezzel a csodálatos nővel interjút készíthessek, akkor azt kell mondjam, hogy legalább 4 éve várom, hogy ezt a fantasztikus vendéget meghívhassam ide hozzánk. Mert nem tudom, hogy hányszor inspirálódtam az ő bátorságától, abból, ahogy ő hozzááll a dolgokhoz, hányszor néztem meg, hogy igenis hogyan lehet szakértőként beleállni egy olyan témába, ami mindannyiunk életének a szerves része, és mégis tabu, és hogy hogyan lehet mindezt először 2, aztán 3 gyermek mellett a pároddal összefogva, egységben, kívülről természetesen is, hogy meghallgatjuk a mellébeszélés nélküli igazságot, de alapvetően mégiscsak egységben és sikeresen és értéket adva gyakorlatilag az egész országnak és a Magyarországnak csinálni egy vállalkozást, egy igazán értékteremtő vállalkozást. Szóval, Janka, engedd meg, hogy itt köszönthesselek téged, ugyanis itt van velünk Cserháti Harold Janka, a gyengéd fogamzásgátlás és a termékenység tudat szakértője, vállalkozó, youtuber, és én viszont ide aláhúzásokkal hozzáteszem, hogy 3 gyermek édesanyja. Janka, nagyon sok szeretettel köszöntelek. Hát én is nagyon szépen köszönöm a meghívást, Anna, meg örülök, hogy itt lehetek, és most úgy indulunk neki ennek az adásnak, hogy itt pironkodok, mert én így nagyon nehezen fogadom valamiért, amikor ilyen szépen beszélnek rólam, vagy amikor ilyen bókokat kapok, úgyhogy így most így elérzékenyülve indulunk. Ez egy jó indulás. Szerintem akkor jól csináltam a dolgomat, mert szerintem tényleg olyan eredmények vannak mögötted, és úgy érzem, hogy beszélhetek többes számban mögöttetek, amik kiemelkedőek, és azért így, amit a YouTube-on, amilyen gyorsasággal értél el annó, és amennyi értéket is adott, és nekem így, úristen, annyira megfogott, van egy visszajelzés, amit megosztottál kommentként egy férjtől, hogyha tudta volna ezt, hogy akár a terhesség után, a szülés utáni felépülés, az miket okoz az ő feleségének, akkor lehet, hogy nem váltak volna el. Ez így, most kisrázott tőle a hideg, pedig nem tudom, ezt hány éve raktad ki kommentként, engem nagyon megfogott, hogy ilyet lehet adni, úgyhogy értékes tartalmat adsz ingyen a YouTube-on. Hogy találtál rá erre a témára, és hogy mertél ebbe ilyen bátran beleállni? Hát ugye, amikor elindítottam a YouTube csatornát, akkor a vállalkozás az 3 éves volt nagyjából, igen, mert 15-ben indultunk, és 18 tavaszán indítottam el a YouTube csatornát, és ilyenkor mindig kell egy picit gondolkoznom az időintervallumokon, mert van már olyan, aki mondjuk úgy ír rám, vagy mondjuk most találkoztam egy sráccal a buszon, aki odajött hozzám valamikor így, nem tudom, egy hónapja nagyjából, és mondta, hogy jaj, hát kiskorom óta néztem a videóidat, és így olyan, ott áll egy srác, aki 20 éves forma, és mi az, hogy kiskorom óta? Mert hogy igazából úgy 5 éve indult el a YouTube csatorna, de most neki az, hogy mondjuk 13-14 éves korától 19-20 éves most jelen pillanatban, az tényleg kiskora óta, és akkor ez ilyen olyan megdöbbentő néha ezzel így szembesülni. De igen, szóval, hogy a vállalkozás akkor már ugye volt, egy 3 éve, és ez a YouTube csatorna dolog, ez a fejemben volt már eléggé az eleje óta. De egyszerűen nem volt rá kapacitás, hogy ebbe belevágjak, és ott szabadult fel annyi energia ott 18 elején, amikor a férjem beszállt főállásban a cégbe, és akkor lett rá
lett rá idő meg tér, hogy akkor én foglalkozzak ezzel a dologgal, hogy YouTube csatorna. És amikor belevágtam, akkor már volt egy tök hosszú lista arról, hogy milyen témákat szeretnék feldolgozni, mik azok, amik így az évek során felmerültek, mik azok, amikkel mondjuk akár suliba is hívtak párszor előtte, és aztán egyre több helyre hívtak, hogy menjek el egy-egy órát tartani, még úgy, hogy még nem volt a YouTube csatorna, és azt viszont nagyon rövid úton realizáltam, hogy ez így nem fog menni, mert nyilván ez egy abszolút ilyen pro bono dolog volt, meg így mentem szívesen, de hát rengeteg idő elment azzal, hogy most akkor elmenni valamelyik, egyrészt Budapest jött csak szóba, valamelyik iskolába, oda 45 percre, hogy mennyit, lehet, hogy azoknak a gyerekeknek az a 45 perc nagyon fontos, amit ott töltöttünk, de én meg végtelenül kevésnek éreztem, és akkor innen jött az, hogy de hát akkor, hogyha csinálok egy YouTube csatornát, akkor hozzáférhetnek ezekhez a tartalmakhoz, meg ezekhez a témákhoz, és akár arra is jó, hogy használják az iskolában a tanárok, hogyha arról van szó, és az a jó, hogy egyébként nagyon sok ilyen visszajelzést is kaptam tanároktól, biológia tanártól, osztályfőnöktől, olyan nyitott pedagógusoktól, akik így érezték, hogy ezzel a témával foglalkozni kell, és akkor nem tudom, volt olyan, ahol gyerek írt nekem, hogy hát osztályfőnökként néztük, nem tudom, a videódat a menstruációról, és ezek ilyen tök jó visszajelzések mind, és hogy hogyan volt bátorság belevágni, az nagyon tehát nagyon megérlelődött már addigra, amikor belevágtam, hogy ezt én el akarom kezdeni, meg azt gondoltam, hogy hát fel vagyok készülve ezzel kapcsolatban mindenre. Nem voltam, nyilván nem voltam, de hogy azt gondoltam, hogy azért úgy sejtem, hogy mikkel jár ez a dolog. És most elfelejtettem, amit az előbb még hozzá akartam tenni, de igen, hogy az adott nagyon nagy löketet ebben, hogy ugye eléggé a vállalkozás elején, vagy miután elindultam ezzel az egésszel, 16-ban voltam a TEDx Youth Budapesten előadást tartani, vagy beszédet, ugye ott ilyen beszédek vannak, és akkor ott kaptunk egy erőteljes coachingot, meg felkészítést egy hónap alatt, és ott mégiscsak kiálltam 600 ember elé egy színpadra, és élőben, és kivetítettem magam mögé egy nem tudom hány négyzetméteres csiklót, amiről beszéltem, így a módszer mellett, mert nyilván 15 percben mindent el akartam mondani, amit csak lehet. Szóval, hogy szerintem ez egy olyan tűzkeresztség volt ott, hogy utána azt éreztem, hogy hát ez menni fog, főleg, hogy nem élőbe kell itt emberek előtt lenni, hanem videón, aztán nyilván ez egy csomó minden új dolgot hozott, meg más dolgot, de hogy ez valahonnan innen jött, hogy ez nagyon, nagyon akart jönni belülről az, hogy erről beszélni kell, és itthon még nem beszélt róla akkoriban úgy senki, ahogy én szerettem volna. Hogy jött egyáltalán a téma? Mert akkor már 3 évvel előtte kezdted gyakorlatilag ezt a témát, akkor már előtte, hogy rátaláltál a témára, és akkor gyakorlatilag elindultál a webshoppal. Maga a termékenységtudat, ugye? Vagy hát így az egész. Igazából abszolút saját problémakörből indult a dolog. Most akár így a szexualitással kapcsolatban, akár a fogamzásgátlással kapcsolatban, nyilván ezzel nekem is voltak így megdolgozandó dolgok, meg magamnak kerestem biztonságos, hormonmentes fogamzásgátlási megoldást, és akkor elkezdtem beleásni magam ebbe a dologba, hogy na jó, de akkor mi van, hogyha nekem a fogamzásgátló, nem tudom, ilyen-olyan mellékhatásokat okoz, és nem kaptam megfelelő minőségű, mennyiségű információt, mondjuk még az akkori nőgyógyászomtól sem, és akkor elkezdtem keresgélni, hogy külföldi fórumokon, hogy mi van egyáltalán ebben a témában, hogyan, és akkor így bukkantam rá. Egyrészt maga a termékenységtudat módszer, az már régóta, vagy régebb óta, vagy évekkel azelőtt így benne volt az életemben, mert találkoztam már ezzel a témával, a 18-19 évesen egy könyv formájában, és akkor azt úgy elraktam az agyam hátsó szegletében, hogy jó, akkor ez az info így megvan, hogy amúgy ez a ciklus ismeret, meg hogy hol tartok, meg minden, hogy ez így létező dolog, de nem gondoltam annyira biztonságosnak még, mert csak egy könyvvel találkoztam így ebben a témában. És aztán amikor ott újra elkezdtem belásni magam, akkor jött ez is, hogy hát ez is van, meg hát van a pesszárium is, meg van, nem tudom, a mészájsapka is külföldön, és akkor így összeklikkelt a fejemben, hogy hát ezeket a dolgokat elég jól össze lehetne hozni. Most itt időben, amikor már ez vállalkozási formában megfogalmazódott, meg webshop, hogy ezeket be kéne hozni az országban, ez a második kisfiunk születése után volt.
de ez, hogy milyen fogamzásgátlás, hogyan, ez már évekkel ezelőtt téma volt az életünkben, hogy mi lenne a kényelmes, mi lenne jó, ahogy nyilván így mindenkinek. Igen, igen, igen. És akkor én is ugyanúgy szedtem egy ideig fogamzásgátlót, nem volt jó, nem tudom, akkor persze ott az óvszer, de mit lehetne azon kívül. És akkor úgy mi már a saját életünkben benne voltunk egy ilyen tapasztalásban, hogy milyen lehetőségek vannak, de ott tényleg a második kisfiunk születése után volt az, hogy ez ilyen vállalkozói formában így előjött, hogy ezzel lehetne valamit kezdeni. És annyira mélyre jött akkor ez a dolog, hogy hú, hát ezt így kéne, és ezzel csináljunk valamit, hogy én akkor fogtam magam, és rá is írtam a Bessariumnak a német forgalmazójára a Kessel cégre, akik a gyártók is egyébként, hogy így, de ilyen teljesen naivan, hogy akkor ez hogy is van, meg hogy tudom én behozni Magyarországra, és akkor nagyon jó fejek voltak, így visszaírtak, hogy hát, hogy majd, ha tudsz küldeni egy nemzetközi adószámot, meg nem tudom, hogy így van vállalkozás, majd akkor így tudunk erről beszélni. És akkor én ezt elraktam, hogy hogy így még az árát sem tudom meg, hogy mennyire lehetne behozni, hogyha nincsen vállalkozás mögötte, nem tudok árajánlatot kérni, vagy ilyesmi, és akkor ott jött, hogy jó, na, akkor ezen el kell kezdeni dolgozni. És akkor ott a Vidáginak volt még vagy hát van most is gondolom még a gazdagmami tanfolyama, de hogy az akkor induló őszi tanfolyamra szedtük össze, vagy tettük félre úgy a pénzt, hogy akkor én ezt most megcsinálom, ezt a gazdagmami tanfolyamot, mert hogy ez meg fogja tanítani, hogy hogyan indítsam el a vállalkozást. És én abból nagyon-nagyon sok mindent vettem ki, és gyakorlatilag az alapján csináltam meg így a honlapot, meg mindent, hogy hogyan tudunk elindulni, meg onnan jöttek olyan kapcsolatok, hogy mai napig az a könyvelőnk, akivel ott ismerkedtünk meg, és vagy onnan jött a kapcsolat, és akkor ott november-december környékén ráírtam újra a Kesselre, hogy na, akkor most már jöhetnek az információk, és akkor áprilisra, 15 áprilisára jutottunk el oda, hogy akkor lett egy webshop, amit ki lehetett élesíteni. Azt a mindenit. Nem is tudom, hogy hallottam már ilyen részletesen a történetedet, pedig már párszor hallottam a történetedet. Tudod, milyen kérdés merült fel így bennem? Hogy ugye ez 2015, gyakorlatilag te már akkor erről beszéltél, én ennek a hullámát az elmúlt 3-4 évben tapasztalom. Szerinted mennyire számít, hogy első között? Én azt mondanám, hogy első voltál a piacon, az én szemémben, oké, bólogatsz. Igen. Hogy első voltál a piacon. Igen. Mennyire számít szerinted ez? Nagyon. Nagyon számít. Van ennek egy nagyon nagy, van ebben egy óriási előny is, ugye ez a marketing ökölszabály, hogy legyél első, és akkor nyilván így. Ez nem mindig igaz egyébként, de ebben az esetben azt érzem, hogy az volt, viszont nagyon nagy harcokkal is jár, vagy nagyon kemény küzdelem volt gyakorlatilag megteremteni egy piacot. Edukálnod kellett gyakorlatilag Igen. mindenkit a nulláról. Tehát, Így hogy amikor van. nincs rá igény, hogy nekem igen, ez már kell, és keresek rá valamit, te meg ez neked lehet, hogy kell, te nem tudsz róla, de egyébként van ilyen. És így van. Így van. Így van, pontosan, és az egy nagyon érdekes dolog, hogy mennyire megijedtem egyébként az elején, attól, ez ilyen nevetségesen hangzik, de szinte szó szerint sokkot kaptam, hogy amikor megnyitottuk a webshopot, vagy elindítottam a webshopot, hogy így rányomtam, hogy jó, most éles a weboldal, és aznap jött 2 rendelés. És ilyen teljesen így, hogy úristen, hogy tényleg az embereknek így ez fontos volt, és akkor mondjuk az első hónapban jött 15 rendelés, annyi volt az első Bessarium készlet. Tehát, hogy így hú, elfogyott a készlet egy hónap alatt, most nem tudom, most már egy nap alatt van ennyi rendelésünk, vagy több, sokkal több, de hogy én teljesen megdöbbentem ezen, hogy akkor ez így működni fog. De nyilván előtte már beletettem energiát, tehát előtte már elindítottam a Facebook oldalt, a blogot írtam róla, még Facebook csoportot nem, de hogy így rátaláltak erre emberek, odafigyeltem a SEO-ra az elején, és hogy voltál erre ennyire tudatos? Bocs, hogy így belevágok, de hát ez maximális tudatosságot sejtett a részedről. Ez mind szerintem a tanfolyamból jött akkor. Én szerintem életemben először és utoljára csináltam valamit úgy végig, hogy azt ott elkezdtem, és akkor megvalósítom folyamatában. Tehát, hogy
az én személyiségem, és ezzel mostanában sokat foglalkozom, nem, lehet, hogy ez nagyon hülye hangzik, de hogy mivel azért itt vállalkozónők is hallgatnak meg, nem tudom, biztos, hogy érteni fogják, hogy ha én azt mondom, hogy nem vagyok egy megvalósító típus, az idiótán hangzik, Kívülről nézve igen. mert hogy nem így tűnik, de hogy nem vagyok egy működtető típus. Tehát én az vagyok, aki egyszer megcsinálok valami nagy dolgot, én sprintelek, és megcsinálom, és azt mondom, hogy itt van, és működik, és nyomjuk, és amíg tart a flow, de az, hogy utána mondjuk a webshop üzemeltetés napi szinten, azzal már mindenki jobban jár, hogyha azt nem én csinálom. Minden, beleértve engem is, de hogy az egész céget meg mindent, és szerencsére ez már egy jó ideje nem nekem kell csinálni, meg óriási szerencsém van azzal, hogy mondjuk a mi párkapcsolati dinamikánk a férjemmel úgy működik, meg a céges dolgokban is, hogy ő egy nagyon-nagyon jó menedzser típus, nagyon szuper az operatív feladatokban, a szervezésben, de az első 3 évet azt nagyjából egyedül toltam, tehát hogy ott ő segített döntésekben, meg mindenfélében, de hogy én vittem a hétköznapi mókuskereket is, és utána jöttek nagyon nagy ugrások, hogy ő beszállt, mert már nem. A mókuskeréknek azt a részét nem nekem kellett vinni, és maradt sok-sok energia. Amikor elindultunk, vagy elindultam, most már én is abszolút többes számban beszélek mindig, de hogy abban az időszakban még tényleg egyedül toltam az egészet, ezért váltok egy kicsit vissza egyes számra, hogy például az, hogy termékenységtudat, módszer, vagy termékenységtudat, ezen nagyon sokat agyaltam, mert tudom, hogy ez ilyen ezósan hangzik. De ugye mivel fertility awareness angolul, azon gondolkoztam, hogy lehet ezt minél jobban áthozni magyarra. És ez az elsőségre visszacsatolva, hogy amikor én ezzel elkezdtem foglalkozni, akkor erre, hogy termékenységtudat, meg termékenységtudat módszer nem volt Google találat. Magyarul. Hihetetlen. És nagyon vicces, amikor most így évekkel később mondjuk látok olyan visszajelzést, mondjuk egy-egy fórumon, vagy ilyesmi, hogy de hát össze tudod szedni online, mert hát beírod, hogy termékenységtudat, és megtalálsz mindent, és mondjuk nem tudom, azt hiszem, hogy gyakori kérdéseken volt talán egy ilyen feed, amire egyszer így még valamikor nézegettem, és így rátaláltam, és akkor ott valaki válaszolta rá, hogy hát igen, és azok mind olyankat tartalmaz, vagy akkoriban még, aztán azóta már van sok más is, de hogy előtte tényleg nem volt. Volt bizonyos körökben erről a témáról szó, de azok főleg egyházi körök voltak, ez a családtervezés vonal, és ilyen jegyes oktatásokon hangzott ez el élőben, erről a Nem is tudtam. módszerről az info. Igen, mert egyébként ez egy érdekes dolog, hogy ez a termékenységtudat módszer, vagy hát a szintotermális módszer, és ezen belül mondjuk egy-egy típusa, az egyetlen katolikus egyház által elfogadott fogamzásgátlási módszer, és ezért ez vallási körökben, ez egy régóta ismert módszer volt, tehát hogy én nem feltaláltam a spanyol viaszt, de abban a formában, ahogy én kommunikálok erről, és hogy nekem az volt a célom abszolút, hogy ezt megnyitni a nagy közönség felé, vagy elérhetővé tenni mindenkinek, és kivenni belőle azt a vallási vonalat, hogy az azért egy abszinencia alapú dolog, tehát hogy ott a termékeny időszakban csak az önmegtartóztatást fogadják el, tehát ott nem beszélhet más fogamzásgátló eszközökről, stb. Azt én, tehát a tudásnak a végtelen értékességét azt láttam, de hogy nem szerettem volna rá semmi olyan mázat, vagy olyan ideológiát, ami azt gondolom, hogy annak, akinek fontos, annak hozzá tartozik, de hogy a legtöbb embernek ez nem tartozik hozzá. És ez egyébként az amerikai irányzat, tehát hogy Amerikában indult el pontosan ez a vonal, hogy ezt nyissuk meg a nagy közönség számára, és én is úgy onnan inspirálódtam, meg onnan vettem az ötleteket sok mindenhez, hogy akkor ezt hogyan lehet jól csinálni, meg nyitottan csinálni. És ami szerintem a nagy találat volt az elején, az az, hogy nem azzal akartam indulni csak, hogy tanfolyam, hanem hogy tényleg a webshoppal indultunk, és én mindenképpen szerettem volna ezt egybe és komplexen nézni. És szerintem ez egy óriási dolog, mert ezt nem nagyon lehet utánam csinálni most már ebben a formában. Igen, ez hatalmas versenyelőny. És nekem azt tetszik benne egyébként, mint magánszemély is, de mint vállalkozó is, hogy ugye itt nem csak az idődet adod el, tehát nagyon szépen alakítottad egyébként magát a tanfolyamot is elég hamar termékké,
én nekem ebben vannak hiányosságaim, de a te modelledet azért is néztem mindig is, mert ahogy te csináltad, meg ti csináljátok, az viszont így annyira komplex, annyira átfogó, és sok emberes munka. Igen. Tehát, hogy azért ez már az a szint, amire így egy emberként hosszú távon, vagy akkor nem alszol évekig, vagy nem Igen, tudom, igen, mit igen. csinálsz, de hogy azért itt neked a csapatépítés, mint olyan, volt ez a ponttól azért, hol volt ez a pont? Akkor 3 év volt ez a pont, vagy te már előtte dolgoztál együtt mással? Ez úgy volt, hogy a logisztikát azt már nagyon az elején, tehát az első 1-2 hónapban már kitűztem, hogy az nem fog így működni, hogy a gyerekszobában van a polcon a raktár, és tényleg a testvérbaba kocsival viszem a csomagokat a postára, Jó. és nem tudunk, vagy elmehetünk nyaralni, de akkor vagy viszem a termékeket, vagy mit tudom én, 1 hétre be kell zárni a webshopot, az meg azért nyilván nem egy szerencsés dolog. És az első nyarat, meg így az első tavaszt azt letoltuk így, és én mindig megléptem olyan lépéseket, meg szerintem ez most is így benne van a pakliban, amik egy picit még soknak tűntek elsőre, egy picit túlnyúltunk a takarón. Tehát, hogy nekem van egy nagyobb kockázatvállalási hajlandóságom, és ez éppen ezért ott szeptemberben, tehát gyakorlatilag egy nagyjából fél év után megegyeztünk azzal a logisztikai partnerrel, akik most is vannak, és elkezdtük, tehát oda vittük a teljes készletet, és utána azt ők kezelték, úgyhogy még nagyon picik voltunk akkor, de már mondjuk volt egy olyan csomagszám, hogy azt tudtuk mondani, hogy hát mit tudom én, ez a havi 20-30, ezzel már úgy hajlandók vállalni minket. És az volt a szerencsénk, hogy ők is akkor még sokkal kisebbek voltak, Igen. és már mint logisztikai cég, és együtt nőttünk gyakorlatilag, tehát volt egy polcunk náluk mondjuk az elején, és nekik is még csak egy garázsban volt a logisztikai raktárrész, és most van egy bazi nagy raktáruk egy ipartelepen, és abból elfoglalunk 2 ilyen nagy salgópolc sort a termékekkel. Szóval, hogy mindig voltak ilyen jó lépések, hogy egy picit soknak tűnt, de aztán meg sokkal nagyobbat nyertünk vele, hogy nem ezzel kellett foglalkoznom, hogy csomagolás, meg számlázás, meg ilyenek. Őszinte leszek, nekem most is, idén is volt egy pár olyan alkalom, amikor olyan a takaromon túló nyúló döntést hoztam meg, amivel kicsit kockáztattam, és aztán vissza kellett lépnem. Ez is benne van a pakliban. És én ezt például kudarcként fogtam fel, mert azt éreztem, hogy akkor, ha már ugye meghozol egy kockázatos döntést, azt tegyük hozzá, hogy érdemes szerintem, nekem legalábbis az én életkörülményeimhez mérten, érdemes mondjuk egyszerre egy ilyen lépést meghozni, az én tapasztalatom szerint nem egyszerre 3, mert az akkor... Mhm. Nálatok volt ilyen? Újratervezés, túlvállalás, újraszervezés? Bocsi, tudom, hogy én már tudom a választ, mert az előző interjúban már beszélgettünk erről. Hát igen, tegnap, amikor beszéltünk telefonon, akkor is mondtam, hogy gyakorlatilag egy folytonos újraszervezés az életünk. Így főleg 3 gyerek mellett, tehát hogy mi Zolival, a férjemmel, hogyha leülünk, akkor, hogy mondtam tegnap a telefonban, gyakorlatilag 2 óra alatt újra szervezzük az életünket, hogyha szükséges. És ez tényleg így van, mert hogy muszáj ez a fajta rugalmasság, és itt muszáj behozni a magánéletet, hogy tényleg 3 gyerekünk van, mindketten a cégben dolgozunk, és hogyha valamelyik beteg, ami nyilván viszonylag gyakran előfordul, a pici most kezdte az ovit, tehát hogy így ez egy másfél-két hetet megy, egyet itthon van, szakaszban vagyunk, de hát ez volt az elmúlt években is, akkor meg muszáj az, hogy mondjuk ha ott van lázasan, akkor lehet, hogy én csak fekszem vele az ágyban egész nap, és ő fekszik rajtam lázasan, és akkor ez van, és ha találkozónk lett volna, vagy nem tudom, akkor vagy villámgyorsan átszervezzük online, vagy eltoljuk valamikorra, és egyébként érdekes, mert ez a Covid-dal szerintem sokat változott, mindenki sokkal rugalmasabb lett ilyen Igen. témákban, úgy érzem, tehát, hogy ez sokat hozott ilyen szempontból az üzleti életbe, hogy nagyon benne van most már ez, hogy ja, persze találkozunk online, persze megoldjuk úgy is, persze át tudjuk rakni. Előtte szerintem sokkal jobban megvoltak ezek a keretek, hogy akkor melyik irodába, hol kell találkozni, hogyan. Sokat lazult ilyen szempontból. És egyébként pont ez, hogy mi mondjuk így ketten vagyunk bent a cégben, hozta azt, hogy realizáltuk, hogy igen, tök jó, hogy ketten vagyunk, de ez a 2, ez egy láb. És hogy nyilván, ahogy nőtt a feladatmennyiség, az volt,
hogy már az a feladat kupac, amit Zoli átvett, abból is már kell könnyíteni, kiszervezni, és akkor kerestünk munkatársat, és akkor megtaláltuk Dórit, aki azóta is az ügyfélszolgálatosunk. Ő is kétgyerekes anyuka, otthonról dolgozik Veszprémből egyébként, tehát hogy és ez a Covid előtt így indult már nálunk, tehát hogy nekünk ez nem hozott változást így a működésünkben ilyen szempontból. De bevallom, kifejezetten úgy is kerestünk munkatársat, hogy szerettünk volna lehetőséget adni egy anyának, aki tudjuk, hogy mennyire tudja értékelni így élethelyzetből fakadóan ezt, hogy mondjuk akár 6 órában tud dolgozni otthonról rugalmasan, és mégis egy fix állásban, tehát hogy nem ilyen... Kaptunk egyébként, amikor az álláshirdetést feladtuk, akkor kaptunk ilyen nagyon érdekes hangvételű e-maileket, és ugye ez nem valami kamu, nem tudom micsoda álláshirdetés, mert túl jól hangzik, és nem tudom, biztos valami MLM dolog a vége, vagy őt nem hívtuk be mondjuk interjúra, de Nem kamu, de meg kell venned ezt a belépő csomagot. igen. Úgyhogy, és aztán ott megint jött egy olyan fordulat, hogy amikor mondjuk nála is betegek voltak a gyerekek, és nálunk is volt valami, és oké, akkor még mindig csak 2 lábunk van, mert akkor vagyunk mi, meg van ő, de hogyha ő nem tudja vinni az ügyfélszolgáltat, mert nála valami van, akkor nálunk bármi van, nekünk kell beugrani, és akkor felvettünk még egy munkatársat, aki marketinget viszi, vagy a marketingnek egy részét nagyon ügyesen, és egyébként ilyen szempontból így elég ilyen családi vállalkozás, mert hogy ez Zoli húga, aki meg pont így végzett marketing szakon, és annyiszor hangzott el az, hogy kéne keresnünk munkatársat, és hát olyat, mint a Helga, igen, és akkor amikor ez így 3-4-szer elhangzott, hogy olyat, mint a Helga, akkor így egymásra néztünk, hogy nem kéne megkérdeznünk? Helgát. Helgát, hogy esetleg jönne hozzánk szívesen, és akkor ő dolgozott egyébként főállásban valahol, de hát elcsábítottuk így. Nem marketinges területen dolgozott, és akkor elcsábítottuk, mondtuk, hogy nézzük meg, no pressure, hogyha nem, meg akkor keresünk mást, és azóta is velünk van Helga is, úgyhogy igen. És hogyha ilyen konkrétumokat kell mondani, akkor van kedved megosztani velünk egy olyan kudarcot, ami bevállalható, megosztható, és megmutatja azt, hogy igazából így ez így, mert pont a múltkori interjúnál is mondtam ezt, hogy amikor hallgatom a podcasteket, akkor ugye mindig azt érzem, hogy így oké, mesélnek ezekről, hogy nekik is nehéz. Tehát mégiscsak olyan sikeresek, hogy így valahogy mégiscsak úgy mindent meg tud oldani, nem? Mert itt a végén az eredmény az egy eredmény, az egy gyönyörű Igen. szép eredmény, ami nálatok ugye kívülről látszik. Akkor mi itt a probléma? Nem azt mondom, hogy mi itt a probléma, de Aha. hogy így mesélünk valami olyat, vagy osztasz meg valami olyat, ami azt érzed, hogy így, na ez, és hogy tudod, hogy ezzel ő is tud kapcsolódni. Fú, sok ilyen volt. Futottunk bele olyanba is, hogy most mondjuk anyagi szempontból olyan rendszer előfizetésbe, ami jó ötletnek tűnt, de nagyon drága volt, ismertük a tulajt, nagyon jónak hangzott az, hogy majd mit hozunk ki ebből, és nagyon nem úgy jött össze, és aztán most itt, hogy benne legyen ez a vállalkozói szempontból is a people pleasing, meg az embernek a személyisége, hogyan kapcsolódik az egészhez, hogy aztán az előfizetés részét, amivel nagyon nem tudtunk mit kezdeni, még fizettük, nem tudom, fél évig, vagy majdnem 1 évig azért, mert jaj, hát nem mondom le, mert mit fog szólni hozzá, és majd még biztos visszatérünk még arra, hogy megbeszéljük, hogy hogyan kell ezt jól használni, meg nem tudom. Szóval, hogy ment el nagyon sok pénz, mire eljutottunk odáig, hogy akkori szempontból nagyon sok pénz, hogy jó, akkor ezt most itt lemondjuk, és nem érdekes ez, hogy mert nem szolgálja érdekünket, és sokat fizetünk érte ahhoz képest havi szinten. Tehát, hogy most ne olyat képzeljetek el, mint egy ilyen nagy nemzetközi valami, ahol nyilván nem lelkizel Nem, de rajta, szerintem átérezzük. hanem És olyan, főleg, ahol ismered az igen, embereket. Szóval, igen, hogy ilyen jellegű, mondjuk ez ilyen anyagi. Olyan is volt, az még nagyon az elején, hogy mondjuk akartak behúzni olyan üzleti koncepcióba, ami nekem nagyon rossz lett volna. És csak azt éreztem, hogy valami nem stimmel, de annyira tapasztalatlan voltam, hogy nem tudtam megfogalmazni, hogy mi, csak éreztem a gyomromban ezt a dolgot, hogy És akkor nekem nagyon sokat segített egy coach, akivel akkoriban együtt dolgoztunk, a Svéd Dóra,
Mert, ja igen, ezt nem is mondtam ott az elején, hogy honnan tanultam. Nagyon kerestem az elején a lehetőségeket, hogy honnan tudok tanulni, és egy mentorprogramba jelentkeztem, ahol megismerkedtem a Dórával, aki fél évig ilyen havi egy találkozóval így ingyenesen mentorált, és például az is nagyon-nagyon sokat segített, hogy ott az elején át tudtam vele beszélni, pont azokat a dolgokat, amit senkivel nem tudtam volna átbeszélni, mert ő egy üzleti mentor volt, és értette, hogy miről van szó, és sokat segített. De szerintem ebben például jó vagyok, hogy megtaláljam ezeket az embereket, vagy ezeket a lehetőségeket, ahonnan lehet célzottan tanulni azt, ami szükséges éppen, és hogy akkor az volt, hogy őt hívtam föl, hogy elmondtam neki, hogy mi van, meg mi a szituáció, és annyira jó fej volt, mert ott mondta a telefonba, hogy jó, ezt így coachként nyilván nem így kéne csinálni, meg nem tudom, de akkor ezt a kérdést tett fel, ezt mondjad, ha ezt válaszolja, és akkor ha erre ez a válasz, akkor ez egy nagy nem, és nem tudom. És akkor ott le tudtam menedzselni úgy egy telefonbeszélgetésben a dolgot, ilyen remegve, izzadva, gyomorgörcsel, hogy akkor tudom, hogy ilyen nagyon ilyen ködösen beszélek, nyilván nem szeretnék neveket mondani, meg ilyenek. Meg én őszintén így érzem a gyomorgörcsöt, mert ha nem is ilyen helyzetben, de voltam már hasonló helyzetben. Igen. És akkor jött a megkönnyebbülés utána, hogy oké, akkor itt nem húztak bele valamibe, amivel akár az egész vállalkozást is elveszthettem volna úgy, hogy épp hogy elkezdtem. De mondjuk ez egy ilyen sikersztori ilyen szempontból, de mondjuk addigra már sok idő elment vele, mert mondjuk találkoztam velük, mit tudom én, 2-3-szor, tudod, az elején minden ilyen tök jónak tűnt, aztán kiderült, hogy igen, ez nem stimmel, az nem stimmel, igen. Hogyha ilyen időmenedzsment tippet kellene megosztanod velünk, mert így közben így hallgatnak, és hogy így, tudod, mi jutott az eszembe, hogy hogy mennyi idő megy el erre. És ma is volt egy ilyen beszélgetésem anyukámmal, nekem nagyon szerencsém van, ugye a családban több ilyen mentor is van, meg vállalkozó, meg mastermind vezető. És így mondtam neki, hogy és annyi időm elment ezzel, és hogy így emellett is, hogy én azt érzem, hogy én nagyon jól, meg hatékonyan menedzselem az időmet, tehát ugye ez egy olyan képességem, amire úgymond így büszke vagyok, meg hát rengeteget tanultam róla, hiszen adom is tovább valamilyen szinten a tudást, de mégis olyan sok idő van, amikor azt érzem, hogy na, ezt még lehetne jobban csinálni. Neked mi ez a tipped, hogyha egy tippet kellene megosztani, akkor tudod, hogy nálad ez nagyon jól működik. Úgyhogy teljesen őszinte leszek időmenedzsmentben. Én tőlem senki ne fogadjon tippet. Én ADHD-s vagyok. Ilyen halogatás nagymestere. Tehát előbb takarítom ki ilyen deep cleaning, nem tudom mivel a lakást, meg a fugákat, mint hogy levigyek valami olyan feladathoz, amit utálok. Ebben Zoli tud, hogy most így bemen a dolgozószobában, de hogy szerintem ő is rögögörcsöt kapna, hogyha én most itt bármilyen időmenedzsment tippet adnék. Pont a napokban állapítottam meg, hogy egyébként jó ADHD-s módjára az egyetlen időmenedzsment, ami számomra működik, az hogy bele kell dögleni valamibe. Tehát, hogy az a típus vagyok, aki sprintel, és néha így a téridő kontinuumon kívül valahogy sikerült teljesíteni dolgokat, amit nem tudom. Tehát, hogyha felszívom magam, és flowban vagyok, és meg kell csinálni valamit úgy, és van egy nagyon éles határidő, ami élethalál kérdése, akkor mondjuk megcsinálom egy hét alatt azt, ami lehet, hogy másnak nem tudom, 2 hónap lenne. Most ez nagyképűen hangzik, de olyan szempontból nem az, hogy ez viszont azzal jár, hogy olyankor szörnyű körülöttem létezni, valószínűleg az egészségi állapotom utána így rohamos. Tehát minden, amire te most valószínűleg belül sikítasz, hogy ez az, ahogy ne, tehát hogy ez a tankönyvi példája annak, ahogy ne. És ami hosszú távfutás, az egy más kérdés. És egyébként tök érdekes, mert erről beszéltünk, hogy az életemben, ami hosszú távfutás, az pont az olyan jellegű üzemeltetési feladatok, mint egy webshopnak a fenntartása a munkatársakkal való, tehát minden, ami ilyen operatív a cégen belül, azt tényleg ezért csinálja Zoli, mert hogy most a héten volt pont ilyen, és
nekem erősségem az, hogy tudok kendőzetlenül őszinte lenni, szóval ezt így elmondom, hogy pont a héten volt egy hétfőn megírtam egy nagyon fontos e-mailt. Zoli átnézte, hozzácsatoltuk a két ilyen kiajánlót, meg nem tudom, amit el akartunk küldeni. Ez egy ilyen hideg megkeresés volt üzleti kapcsolódás alapján. Fú, amin így tökre szoktam izgulni, hogy így működik-e. Nagyon jó. És mondjuk szerdán néztem, hogy még nem érkezett tőlük válasz. És így hirtelen beugrott egy ilyen rossz érzés, hogy de elküldtem én azt az e-mailt. És ott volt piszkozatban. Ott volt piszkozatban még szerdán is az e-mail, amit tök sokat dolgoztam, és összeraktam, szóval nem adok időmenedzsmentíveket. Nekem volt egy olyan, nem egyszer, képzeld el, kampányzárás utolsó nap, aznap ugye kimegy 3 e-mail. És így nézem, hogy mondom, kíváncsi, hogy mindig az utolsó szokott, tudod, még ott Persze, ott van az a nagy hullám, igen. Nem, annak milyen eredménye volt? Inaktív e-mail. Kiküldés száma 0. Oké, akkor most itt veszünk egy nagyon nagy levegőt, és nagyon örülünk ennek az eredménynek. És szerintem ez tök jó hallani kívülről, hogy olyan is, aki így nagynak tűnik, vagy hát ő milyen profi, vagy nem tudom, mert tehát én is azért pironkodok, amikor így kapok mondjuk ilyet, hogy is olyan példakép vagy, és nem tudom, és mi az, hogy én? Tényleg? Igen. És közben meg értem, csak hogy, tehát, hogy nem vannak nagyon nagy erősségeim, és ezekben a dolgokban pont, amik ilyen nagyon ilyen jellegű kérdések ezekben meg nem. És ezért van az is, hogy amiről majd valószínűleg fogunk beszélni, de hogy az egyetlen kihívás? Az egyetlen nagyon nagy kihívás, amit tök jogosan most már hetente kapok, nem tudom, e-maileket, hogy és mikor lesz kész a könyv? A könyv az egy rohadt hosszú távfutás. Erről mesélünk az extra epizódban. Igen. De akkor én úgy érzem, hogy neked viszont nagy erősséged a csapat, mert hogy akkor te nagyon jó emberekkel veszed körbe magadat, és az nem az egyik legjobb erősség egyébként. Tehát, hogyha te tudod magadról, mert itt azért mi jött át rólad, hogy tudatos vagy, gyakorlatilag a 0. lépéstől, tehát, hogy már egy tanfolyammal indítottad el a 0. lépésnél a vállalkozásodat, és indultál előre, hogy akkor milyen csapatot, mert már ott rögtön kerested a logisztikai céget. Igen, ez igaz. Igen. Tehát, hogy így, akkor az egy fantasztikus képesség szerintem, hogy te tudtad, hogy mi az, ami neked gyengeséged, mi az, ami nem működik, vagy nem támogatja a családi életeteket, és kerested rá a megoldást. És ez viszont szerintem egy olyan erősség, és olyan tudatosság, nem is termékenység, tudatosság, hanem tudatosság, ami fantasztikus, és szerintem, hogy vállalkozóként, én akárkivel beszélgetek, itt ez mindig ott van, akárki, akármilyen szinten van az önismerettel, bár akikkel eddig azért beszélgettem, azért hogy nagy átlagban egy idő után az ember ebbe elindul, és elindul a mélyére az önismeretnek, hogy ezt a tudatosságot, igen, még inkább fel tudja tartani. Erre nem gondoltam így eddig egyébként, de ez igaz. Jó, mondjuk azt itt mondtam, hogy erősségem megkeresni azt, hogy honnan tudok tanulni, de hogy igen, ez is, hogy tudom azt, hogy mi az, ami mondjuk belőlem hiányzik, vagy amihez kell így más, meg kell külső segítség. Mit szólsz hozzá, hogyha most még az extra epizód előtt felteszek neked 3 villámkérdést? Jó. Felkészültél rá? Igen. Mi a kedvenc szokásod, és miért ez az? Ez ilyen nagyon banális dolog lesz. Nem baj. Az, hogy reggel, amikor felkelek, akkor rögtön beágyazok, és ilyen szépen megcsinálom az ágyat, és valamiért az engem reggel átlendít azon, hogy az az első feladat, amit megcsináltam, és akkor van egy ilyen, jó, akkor beindul az agyamnak az a funkciója, hogy vannak feladatok, ami nekem nagyon nehezen megy így ébredés után, és valahogy ez így átbillent. Ez ilyen teljesen kis hülyeség, de... Erről egész könyvek szólnak, azt tudod? Nem. A Mel Robbins. Mel Robbinsnak ő neki van az 5 másodperces szabálya, meg a high five, tehát ugye a Apache szabálya, és ő egyébként erről nagyon sokat beszél, ezekről az ilyen kis mikroszokásokról, meg az ilyen atomi szokásokról, nekem meg a szokások az egyik kedvenc témám, hogy az te a felágyazást vagy a beágyazást használod.
Beágyazás. Én is. Képzeld el, ez sokan felágyazás. Felágyazás. Aha, Ezt én nem is. is hallottam még. Na majd a kommentbe írjátok meg nekünk, hogy felágyaztok, vagy beágyaztok. Én Jó, beágyazok. én is. Szóval, hogy ez egy olyan beindító szokás, ami nem is tudom, hogy hány százalékkal segíti a hatékonyságot, mert arra részre nem emlékszek, de utána fogok nézni Ó, majd. Szóval szuper. A azt banális tök jó. dolgok általában nem véletlenül banásnisak, hanem De valami van mögöttük. Nagyon jó, köszönöm jó, ezt szépen. tök jó, azt nem is tudtam. Következő kérdés. Mi most a kedvenc pozitív megerősítésed vagy mantrád? Hmm. Villámkérdés. Nagy kedvenc mantrám. Ez a héten így nagyon erősen belém ragadt, hogy fú, az most úgy hangzik, de erre így tökre készültem volna, de nem, mert mindegy, voltam a terapeutámnál, és utána jött ez, hogy nem kérek bocsánatot a helyért, amit elfoglalok a világban. Úgyhogy a héten ez. És most ez így nagyon bennem van. Ez egy olyan mondat, amiről szerintem egy egész külön podcast epizódot lehet felvenni. És nagyon sok dolgom van vele, nekem is nyilván, és nem tudom, valahogy ez így a héten nagyon felszabadított ez a mondat. Köszönöm szépen ezt a mondatot, ezt én is elviszem magammal. Az utolsó villámkérdés. Melyik önismereti könyv az, ami a legtöbbet adta, és rendszeresen újraolvasod? Hát újraolvasásnál még nem tartok, mert most olvastam el nemrég, de most a Vágyi Petrának a sémákról szóló könyve volt az, ami, nem tudom pontosan, a sémáink fogságában. Igen. Az volt az, amit most olvastam így legutóbb, és úgy nagyon megfogott, vagy nagyon sok mindent úgy le tudtam fordítani magamra, meg magunkra, meg minden, így párkapcsolatilag is nagyon sok mindent tudtam belőle így elemezni, megérteni. Meg fogjuk osztani a show note-ban, vagyis a blogbejegyzésben. És akkor egy utolsó kérdésem van, mielőtt átmegyünk a backstage-be, és felvesszük az extra epizódot a legnagyobb jelenlegi kihívásodról. Az pedig így hangzik, hogy mivel készültök mostanában, és hol lehet erről további információt megkapni? Hát több nagy projekten is dolgozunk, csak úgy mellékesen, így a minden nem mellékesen, nem ezek a fő fókuszok. És akkor egy barátnőmmel, bocsánat, mindjárt válaszolok erre, csak egy barátnőmmel pont így 1000 év után találkoztunk múlt héten, és hát neki is elmondtam így ezt a kihívásomat, amiről majd el is fogunk beszélni, és akkor jó, hát úgy megérti, hogy ez a könyvírás dolog, ez egy nagyon nehéz dolog, közben Zoli elment integetni, ez egy nagyon nehéz dolog, és akkor így jöttek ilyen dolgok, hogy felújítottuk tavaly a házunkat. Ja, igen, amúgy volt egy szemműtétem. Ja, igen, amúgy nyitunk egy új webshopot. Igen, amúgy szervezünk egy nagy eseményt, és akkor így nézett rám, hogy amúgy te így hallod magad? És akkor azon ez így felmerül, hogy miért nem tudsz haladni a könyvvel, mondjuk. De a lényeg az, hogy 2 nagy projekten dolgozunk, az egyik az egy új webshopnak a nyitása, ami egy sex wellness oldal lesz, és ez azt takarja, hogy lesznek benne szexuális játékszerek is, de hogy egy sokkal tágabb ilyen életmód, és tényleg így wellness vonalon értelmezzük a szexualitást kurzusokkal, mindenféle olyan dologgal, ami így az öngondoskodást segíti a hétköznapokban. Nagyon szép lesz, nagyon izgalmas lesz, készül a honlapunk, volt már fotózásunk, saját fotózásunk modellekkel, csodálatos képeink vannak, videóink, úgyhogy nagyon-nagyon izgalmas ez az egész, meg már hónapok óta, vagy tényleg egy fél éve ezen dolgozunk, és ez most úgy nagyon lázban tart, úgyhogy ez nagyon szuper. A másik nagy projektünk pedig a Ciklus Fesztivál, ami áprilisban lesz, és ez egy ilyen 500 fős nagy rendezvény lesz kiállítókkal, fantasztikus előadókat sikerült meghívnunk, úgyhogy az is egy ilyen nagyon izgalmas dolog lesz. És mind a kettőhöz találtok feliratkozó linket majd a blogbejegyzésnél, vagy a show note-ban,
mert hogy iratkozzatok fel. Én úgy gondolom, hogy minden, amit Jankáék csinálnak, az megéri a figyelemmel kísérését. Egyébként, hogy őszinte legyek, vállalkozói szempontból, már csak vállalkozói szempontból is, ezek mondjuk nőként is szerintem nagyon sokat adnak az öngondoskodási rutinunkhoz is, de én ilyenkor az üzleti modellt is imádom nézni, hogy hogyan indul el valami, mert szerintem rengeteg inspirációt lehet kapni belőle, meg motivációt, hogy igen, ő is csinálja, ő is mer újítani, ő is mer új dolgot kipróbálni, és itt van, és csináljuk, és hajrá. Szóval én nagyon szépen köszönöm, Janka, hogy itt voltál velünk. Mindjárt folytatjuk a beszélgetésünket az extra epizóddal a backstage-ben, ahol Jankának a legnagyobb kihívását hallgathatjátok meg, amivel most küzd, vagy inkább dolgozik. Én ezt a szót jobban szeretem. Én pedig, mint coach, segíteni fogok neki. Amennyi 15 percben belefér, mindestre a válaszok mindig nagyon izgalmasak szoktak lenni, csak úgy, mint a kérdések. Szóval tőled hallgatónk, sok szeretettel elköszönünk. Janka, köszönöm, hogy itt voltál, és mi Jankával találkozunk a backstage-ben. Sziasztok! Sziasztok! Nagyon szeretném bizonyítani azt még mindig, hogy joggal vagyok számon tartva, mint a téma szakértője. Én nem csak egy könyvet szeretnék megírni azért, hogy legyen egy könyvem, hanem én szeretném a könyvet ebben a témában. Nem váltatok el, és mentálisan épp maradtál. Gratulálok! Mit mondtál, teljesen épp maradtam? Ebben nem vagyok biztos. Nagyjából, igen.